Munkahelyett szlogen kormányzás jellemzi a pécsi városvezetést, mondta a közgyűlés szünetében az ÖPK-DNP frakció vezetője kedden. Kővár János annak kapcsán beszélt erről, hogy május 18-áig lehet szavazni arról, mi legyen Pécs szlogenje. Három lehetőség közül választhatnak a pécsiek. Az első szlogen a megnyerő város, amire szavazhatnak. Hát a pécsiek, akik itt tényleg biztosan nem erre fognak szavazni, hiszen ha kimegyünk, akkor azt tapasztaljuk, ha kimegyünk az utcára, akkor azt tapasztaljuk, hogy koszossak a terek, térdig ér a gazdaváros külső részein, közművelődési szervezetek be kell, hogy zárják a házai kapuját, mert nem kapnak támogatást. A tömegközlekedés lassan elérkezik odáig, hogy ellehetetlenül. Nem a megnyerő várost látják maguk körül a pécsiek, mondja a frakcióvezető. A második az évezredek pesgése, ami szintén nem igaz a politikus szerint, hiszen nem támogatják a közművelődési kulturális szervezeteket. A fejlesztések sem a kulturális intézmények javítását célozzák. Talán inkább akkor a harmadik szlogen lesz majd a nyerő, amelyik a mediterrán szerelem fogalmat jeleníti meg. Az, amit a baloldali városvezetés a pécsiekkel folytat, az leginkább erre hasonlít. Ugye egy forró ölelés után, egy átmondhatott éjszaka után ez a választás volt annak idején. Jött a fekete leves, amikor már másnap gyakorlatilag ez a hűség, amit ígért a pécsiség, a hatékonyság, a demokrácia, ez már másnap megszűnt gyakorlatilag. Kővári János szerint szlogenek helyett inkább dolgoznia kellene a városvezetésnek. A jövő fejlesztési forrásai is veszélybe kerültek, hiszen az önkormányzat még nem dolgozta ki az elképzeléseit, hogy mire fordítaná a 2027-ig ideérkező forrásokat. Tervek nélkül pedig nem kap pénzt a város, zárta véleményét a városvezetésről az önkormányzati képviselő.